Sok szeretettel köszöntünk mindannyiókat. A 5 helyszínünk lesz, ahol napközben forgásban mindenhol ott lesztek. Vegyetek részt aktívan az egész oktatáson, és az egész napra azt kívánom nektek, hogy sok új dologgal gazdagodjatok. Sárga csoport, kékek, barackosok, pirosak. A programnak az a lényege, hogy azoknál a partnereinknél, ahol helyszíni színkeverés folyik a vakolatokra, ez a program adja a receptúrát. Szeretettel üdvözöllek benneteket, a színezők helységben vagyunk. Mi azért színezünk, mert valakinek nincsen színezőgépe, ezek a munkák ebben a helységben zajlanak. Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, és várjatok a büfébe. Szeretettel köszöntenék én is mindenkit a mai oktatáson. Mai téma a vakolatok, és azon belül is a megfelelő anyagot a megfelelő helyre. Hogyan kereskedjünk jogszerűen építőanyaggal ma Magyarországon, vagy mi szükséges ahhoz, hogy ma Magyarországon építőanyagot, építési terméket hozzunk forgalomba. Egyrészt a hőszigetelő rendszerekről fogunk beszélni, vadonatúj termékünkről, egy polisztirol ragasztó habról, fogunk beszélni lazúrokról, festékekről, illetve a színekkel kapcsolatban lesz majd pár dolog, amit meg kell, hogy tárgyaljunk. Valóban sok értelme van ennek az egésznek. rengeteg kérdés merült fel. Némelyeket sikerült megbeszélni, de maradtak nyitott kérdések, amiket át fognak még gondolni. Magamfajta öreg szakemberek is olyan dolgokat hallanak, amit már más elkövetett. Tanulságos volt az előadás. Nagyon jó volt, érdekes. Jó volt. Nagyon tetszett. Én úgy érzem, nagyon hasznos volt. Mozgalmas volt a nap. Nagyon jól éreztük magunkat. Nagyon jó a nap. Nagyon jól éreztem magam. Nagyon jól éreztem magam. Köszönöm, mennyi élmény volt. Köszönünk minden résztvevőnek, minden partnerünknek az itt tartózkodást.